Másodperceken belül indul a webinárium felvétel, azt viszont előtte el kell mondanom, hogy ez csak egy rövid részlet a teljes anyagból, és a teljes videót elküldöm neked, hogyha feliratkozol a Data36 hírlevélre, ezt pedig úgy tudod megtenni, hogy a videó alatti linkre kattintasz, megadod az e-mail címedet, és válasz e-mailben már meg is kapod a teljes anyagot. Úgyhogy még egyszer, ez csak egy részlet, ha a teljes videót megnéznéd, akkor iratkozz fel a Data36 hírlevélre a videó alatti linken. Most viszont vágjunk bele. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, bele is vágunk. Én Mester Tomi vagyok, és ebben a webináriumban egy Python alapú kriptokereskedő robotot fogunk építeni, amit ugye többször hangsúlyoztam mindenhol, hogy itt sokkal kevésbé a kriptokereskedő részről lesz szó, és sokkal jobban a Python részről. Ugye ez most nem arról fog szólni, hogy sok pénzt keressünk, hanem arról, hogy Pythonozni tanuljunk, de ettől függetlenül szerintem ez egy izgalmas, meg érdekes felhasználási módja ez az online kereskedés, meg automatizált robotos kereskedése a Python tudásnak, meg az automatizációs tudásnak, úgyhogy ezt izgi lesz látni. Egy kis sztori mellé, hogy én 2020-21 környékén tettem jelentősebb energiákat egy barátommal arra, hogy ilyen kriptokereskedő robotokat építsünk, és hát ugye minket is behúzott ez. Hát elvégeztük a számítást, ugye, amit mindenki elvégez, amikor először rágondol erre, hogy ő épít valamit, ami automatikusan adja-veszi a dolgokat, valamilyen algoritmus szerint és nyereséget termel. Ugye mi szokott lenni ilyenkor a kamatos kamat számítás, hogy hát ha csak naponta 1%-ot keresek, akkor havonta kicsit most itt kerekítve vagy lecsalva keresek 30%-ot, és akkor nagyon gyorsan kiderül, hogy ha lehúzzuk a Google Sheet-ben a megfelelő függvényt, akkor a 1 millió forint befektetett pénzből lesz a 24. hónap végére 417 millió forint, a 30. hónap végére meg 2 milliárd. Ez már önmagában szürreálisnak tűnik, és ezt szeretném leszögezni, hogy ezt én még soha nem is láttam megvalósulni. Nálunk biztosan nem valósult meg, arról fogok beszélni a webináriumban, hogy miért van így, vagy hogy miért gondolom azt, hogy nem is nagyon lehet szerintem kriptobotokkal, meg akármilyen ilyen kereskedő robotokkal nagyobb pénzt keresni, legalábbis ilyen, hogy mondjam, tehát ez az amatőr szinten, ahol mi is voltunk a haverommal, hogy csak kitaláltuk, hogy kereskedünk, és valami okosat kitalálunk. Nekem szent meggyőződésem, hogy a passzív jövedelem nem nagyon létezik, tehát azért, hogy az ember milliárdokat keressen, ahhoz nem elég egy Python botot írni, ahhoz bizony sajnos dolgozni kell. Habár hozzáteszem, hogy ez a Pythonos robotírás is elég nagy munka volt, szóval, hogy nagyon sok, hogy mondjam, energiát kellett beletenni, meg nagyon sok időt ahhoz, hogy végül azért ne keressünk vele különösebben pénzt, de minden esetre tanulságnak nagyon jó volt. Szóval erről fogok beszélni, hogy mi az a heurisztika, ami miatt szerintem így kisbefektetőként, vagy ilyen egy one-man show-ként nagyon-nagyon nehéz ezt nyereségesen művelni. Ezt majd a webinár közepe felé mondom. Itt az elején egy disclaimer, ugye ez a kötelező, ezt sokszor elmondtam, nem is nagyon lesz ilyen eleme, de azért ezt felolvasom, hogy jogilag rendben legyünk, hogy az előadása a személyes tapasztalataim megosztásán alapul, és semmilyen körülmények közt nem tekinthető befektetési elemzésnek vagy befektetési tanácsadásnak. Az elhangzott információ különösen nem tekinthető pénzügyi eszközre vonatkozó ügylethez kapcsolódó személyre szóló ajánlásnak. Tehát még egyszer, ez a Pythonról szól, ez az előadás, nem pedig a kereskedésről. Na, és akkor ugorjunk is bele, kódoljunk. Hát igazából különösebb ilyen prezis bevezetést nem is nagyon hoztam ehhez a kriptós kódolós részhez, mert hogy itt ez önmagában a kód lesz az izgi. Látom itt a Q&A felületen többen türelmetlenek már írják, hogy kódoljunk. Hát bocsánat, de ezt megígértem, hogy a versenyről fogok néhány gondolatot mondani azoknak, akiket ez érdekel. Pythonban fogunk dolgozni. Itt egy Jupyter notebookot én már meg is nyitottam, meg itt a KuCoin nevű platformon fogunk dolgozni, vagy hát ahhoz fogunk hozzáférni.
Ezt igazából rengeteg ilyen platform van, és sokhoz lehet sokféleképpen csatlakozni API-val, meg API kapcsolatokkal. Itt most API kapcsolatokat fogunk létrehozni, tehát lényegében Python kóddal sok ilyen felülethez hozzá tudunk férni, és tudjuk a kereskedést automatikusan indítani, az árakat automatikusan lekérni, stb. Stb. Én valamiért ezt a KuCoint választottam, de van egy Gate.io nevű platform. Én azt gondolom, hogy a Binance-re, ami talán egy ismertebb, ahhoz is lehet, bár azt én pont sose próbáltam még. Minden esetre mindegyik ugyanúgy működik, tehát az, hogy ezt most itt megnézzük a KuCoinon keresztül, az egy elég univerzális tudást fog adni. Itt alapvetően maga az elindulás az nagyon egyszerű. Először meg is mutatom, hogy például hogy lehet árfolyamot lekérni, árfolyamadatokat lekérni. Az tényleg az annyira pofon egyszerű, hogy még csak nem is kell hozzá regisztrálni a KuCoinra. Meg kell nyitni egy Jupyter notebookot, tehát azért itt most feltételezem, hogy aki itt van, annak van egy alap Python tudása, és tudja, mi az, hogy Jupyter notebook, tudja, hogy mi az, hogy importálni dolgokat, de azért itt fogok magyarázgatni dolgokat, de nyilván alap Python tudás nélkül nem lehet Python automata kereskedő robotot építeni. Elindulunk azzal, hogy beimportálunk néhány könyvtárat. Itt most feltétlenül nem is kell megértenetek, hogy pont melyik könyvtárakat importáljuk. Amit itt tudnotok kell, az az, hogy ezeknek egy jelentős része az autentikációhoz tartozik. Mi az az autentikáció? Ugye ez azt jelenti, hogy amikor mondjuk belépünk itt a KuCoin felületünkre, ott én be vagyok jelentkezve a saját nevemmel ebbe a fiókba, amit itt jobb oldalt láttok, itt van egy felhasználó nevem, meg egy jelszavam. Amikor a Pythonnal közelítjük meg ugyanezt a felületet, tehát belépünk ide a saját felületünkre Pythonon keresztül, akkor nem teljesen egy felhasználó névvel, meg egy jelszóval jelentkezünk be, de valami elég hasonlóval generálni kell magunknak egy API kulcsot. Igazából ezt mindjárt meg is mutatom, hogy működik, és ha megvan ez az API kulcs, akkor itt majd később fogjuk látni, hogy Pythonon keresztül egy ilyen autentikációs függvényt, vagy hát mindegy, az a lényeg, hogy egy Pythonos kódot kell létrehoznunk, ami szépen elküldi, és nagyon biztonságosan, nagyon szépen kódolva megmondja a KuCoinnak, hogy az, aki ezeket a mondjuk bitcoin vásárlást indítja, vagy árfolyam lekérést indítja, azok mi vagyunk. Mielőtt megmutatom, hogy kell ilyen API kulcsot előállítani, meg autentikálni, megmutatom, hogy működik ez a bizonyos API hívás. Tehát az a lényeg, hogy itt beimportálunk jó pár könyvtárat, még egyszer ezeknek a jelentős része az autentikációra szolgál, és ez az import request könyvtár, ezzel fogjuk az API hívásokat indítani. Ez a YAML, ez pedig egy speckó könyvtár, ez csak arra való, hogy az én API kulcsaimat biztonságosan be tudjam húzni ide ebbe a Jupyter notebookba. Itt először a bitcoin árát kérjük le, az aktuális árát, ami szerintem azért lesz jó, mert egy pillanat alatt megértitek, hogy mi ez az API hívás, meg hogy miről van szó. Aki technikai dolgokkal foglalkozott, az már talán hallotta ezt a kifejezést, hogy API kulcs, API hívás. Itt igazából arról van szó, tudjátok mit? Inkább megmutatom. Ez az API hívás, ez 3 részből fog állni. Az egyik az az, hogy van egy úgynevezett endpointunk, tehát ez az api.kucoin.com. Ezt vehetjük úgy, hogy a KuCoinnak, ennek a kereskedő felületnek, amúgy lehet KuCoin, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni, itt haverok között KuCoinnak hívjuk, úgyhogy most ehhez fogok ragaszkodni. Tehát itt van egy olyan elérhető felület, ez az api.kucoin.com, ahol ők az adatokat megosztják. Nyilvánvalóan ezen a felületen, ezt egyébként, ha beírjátok böngészőbe, akkor itt azt írja ki, hogy not found, false, success, false, tehát hogy itt nem ad vissza semmit, vagy hát igazából visszaad egy hiba üzenetet. Viszont vannak ilyen úgynevezett pathok, vagy útvonalak, amiben ők már olyan adatokat tesznek közzé, ami elérhetővé válik. Ezeknek egy része publikusan elérhető,
nem is kell hozzá beregisztrálni a KuCoinra. Minden esetre itt ebből a három dologból összeállítok egy URL-t, ami ténylegesen egy akár online lekérhető URL. Ez itt összefűztük végül is ezt a három karakterláncot, és ha ezt bemásolom ide, akkor látjátok, hogy már böngészőben is, tehát ez egy sima Chrome böngésző, kiírja nekünk, hogy a bitcoin aktuális ára 89.227. Most, ha itt megváltoztatnám a szimbolt, mondjuk ezt átírom ETH-ra, Ethereum, változik maga az URL, ha ezt másolom be oda, teljesen értelemszerűen az Ethereum ára jelenik meg, és ezt elég sok mindenre el lehet játszani, tehát ez 2199.43 bele. Nagyítsak egy kicsit, hát akkor jobban látjátok, igen. Tehát ez 2199.06, bocsánat, pont 43 az aktuális ára az Ethereumnak. Tehát igazából ez az API lekérés a legegyszerűbb verziója az az, hogy beírunk egy URL-t, első körben itt most a böngészőnkbe, és visszakapunk ilyen nyers adatot. Viszont ezt a nyers adatot, ezt mi Pythonban szeretnénk feldolgozni, úgyhogy ahelyett, hogy ide a böngészőbe írjuk be, lekérjük ezzel a request.get parancsal, ez is az URL-ünket dolgozza föl, tehát olyan, mintha ezt írnánk oda be, ezt most visszaírom bitcoinra, itt alapvetően azért bitcoin árakkal fogunk dolgozni, BTC USDT, és akkor lássuk, mit mond. Itt is megjelenik ugyanaz az adat, 89.224. Nem pont ugyanazt adja, mint a KuCoin felület, viszont látszik, hogy most mondjuk egy kicsit lejjebb ment, ha ezt újra futtatom, akkor látszik, hogy ő is azért élőben követi. Ott van, tehát ez a 155, szóval azért ők eléggé pariban vannak, van, hogy ez van egy kicsit előrébb, van, hogy az API van előrébb, de az adat az nagyjából ugyanaz. Úgyhogy ezt már meg is tudjuk csinálni ilyen nagyon egyszerűen mindenféle autentikáció nélkül, hogy lekérjük a bitcoinnak az árát. Egyébként ugye, ahogy mutattam, ezt bármi másra is le lehet kérni. Sőt, tovább megyek, meg tudom csinálni azt, hogy egybe lekérem az összeset. Hoppá, ezt kifelejtettem itt a notebookból, úgyhogy gyorsan pótolom. Ugyanazt kell csinálni, egy másik páthon vagyunk. Még ez is egyébként olyan, ami egy az egyben bemásolható itt a notebookomba. Nem túl szép, de azért látszik, hogy itt van az összes, hát ez most jó hosszú lenne, itt van az összes párnak az aktuális árfolyama. Remélem tetszik az anyag, csak egy rövid közbeszúrás és emlékeztető, hogy a videó alatti linken megtalálhatod ennek a részletnek a teljes verzióját, hogyha feliratkozol a Data36 hírlevélre. Tehát még egyszer, videó alatt a link, iratkozz fel, és küldöm a teljes anyagot. Egyébként itt a KuCoinon a legtöbb adata az USDT-hez van hozzáfűzve. És akkor mutatom, hogy mi az, amit én visszakapok. Egy ilyen Python nagyon nested, tehát sok egymásba ágyazott, ez alapból egy JSON file, de hogy egy ilyen library, vagy mi ez, dictionary-be ágyazott lista, ebből aki tud Pythonozni, azért ki tudja böngészni magának, amit szeretne, ezért kell megtanulni Pythonozni többek között, hogy az ilyen JSON fájlokat adatfeldolgozás szintjén itt tudjuk elemezgetni, meg lebontani, hogy ez az MNDE, ez fogalmam sincs, hogy milyen kriptó, ne úgyse, de hogy így látszik, hogy ez egy listába be van téve az összes, azt hiszem valami 450 körüli a KuCoinon elérhető kriptóknak a száma, úgyhogy itt lehet bőven válogatni. Itt vannak az aktuális árfolyamok, itt van minden, úgyhogy igen. Ilyen egyszerű lekérni az adatokat. Oké, és akkor folytassuk is. Tehát azzal megvagyunk, visszamegyek itt a KuCoin felületére, hogy az árfolyamokat lekértük. Ez egyébként nem olyan meglepő, hogy ezeket le tudjuk autentikáció nélkül, tehát kvázi olyan, mintha nem jelentkeznénk be a fiókunkba, hiszen ezeket az árfolyam adatokat amúgy is nézhetnénk anélkül online is, hogy bejelentkezünk a fiókunkba. Mit nem csinálhatunk anélkül, hogy bejelentkeznénk a fiókunkba? Hát például nem tudjuk megnézni, hogy mennyi pénz van a
kriptopénztárcánkban. Ja, igen, ezt nem mondtam, hogy itt a webinárium előtt, kicsit belezumolok ebbe is. Betettem 134 USDT-t ebbe a fiókba, és ezzel most így élőben fogunk egy kicsit játszani, tehát ezt fogjuk oda-vissza váltogatni Bitcoinra, csak hogy lássátok, hogy valóban tudjuk itt váltogatni az összegeket, meg fel fogunk lőni hozzá néhány triggert, és akkor az alapján fogjuk csinálni, sőt, meg csinálunk egy automata scriptet is. Na de, a lényeg az, hogy például az, hogy ezt az infót lássuk, hogy $134 van a fiókomban, itt a KuCoinon be kell jelentkezni, ez azt jelenti, hogy Pythonban is autentikálni kell magunkat, hogy lássa a Pythonon keresztül a KuCoin az API lekérésünkben, hogy valóban mi kérjük le ezt a fiók adatot, és hogy ehhez van jogosultságunk is. Na és akkor ehhez kell létrehozni azt a bizonyos API kulcsot. Ez egyébként maga a felület az baromira egyszerű, tehát ezt nem nehéz létrehozni. Föl kell menni a kucoin.com-ra, és tehát valahogy így néz ki a felület, ugye itt én már bejelentkeztem, és itt tudunk egy olyat nyomni, hogy rányomunk a nevünkre, és API Management, API Management, bocsánat, aki nagyon angolosra akarja venni. Itt én már létrehoztam magamnak egy kulcsot, nem kell megijedni, ha ezt látjátok, attól meg nem tudtok belépni a fiókomba. Itt létre tudtok hozni magatoknak a Create API-val egy új API-t, aminek megadhattok egy nevet. Ezt most én nem fogom végigcsinálni, mert már egyszer megcsináltam, de itt innentől fogva nagyon értelemszerű a folyamat. Nem tudom, beírom neki, hogy demo. Ide meg kell adni egy jelszót, amit meg is kell jegyezni. Meg kell adni, hogy milyen trédekre akarjuk, vagy milyen ilyen tranzakciókra akarjuk használni ezt az API-t. Ugye érdemes csak azt megadni, amire használni akarjátok, tehát ha valaki egyszerűen spot kereskedésre akarja oda-vissza váltogatni különböző kriptovalutákra a pénzét, akkor ezt kell bepipálni, de hát vannak ilyen tök áttétes, meg mindenféle egyéb kereskedési lehetőségek. Ez a withdrawal, hogy tudják pénzt kivenni a fiókodból, ezt ők nem is nagyon ajánlják, de ettől még meg lehet csinálni. Sőt, még be lehet állítani azt is, hogy csak bizonyos IP címmel férjetek hozzá, úgyhogy sok lehetőség van itt arra, hogy az API-nkat azt nagyon ügyesen megvédjük. Ha itt rányomunk a Next-re, amit én most nem fogok megcsinálni, akkor ő már kigenerálja nekünk az API kulcsunkat, ezt el kell mentenünk, és akkor ezeket a kulcsokat kell majd az autentikációhoz használni a Python kódunkban. Itt mutatom is, hogy nekem ez úgy néz ki, itt tartottunk, tehát itt lekértük a különböző árakat API-n keresztül, és az autentikáció rész jön, ez egyébként elég hosszú. Tehát, hogy ezt most nem fogom végigmagyarázni, ennek két oka van. Egyrészt az, hogy ez nagyon-nagyon hosszú lenne itt végigmenni, hogy itt mi történt. Másrészt meg, ahogy itt jelzem is, ez copy-paste-elve van a dokumentációból. Tehát ez az autentikáció, ez egy annyira standard folyamat. Nyilván így, amikor ti csináljátok, akkor érdemes végigolvasni, hogy mi történik, szépen kommentelve van, de lényegében ami a dokumentációban benne van, ezt is megmutatom. Fölmentek ide, hogy KuCoin API dokumentáció, rányomtok, hogy Authentication, és itt ők megmutatják, hogy hogyan kell autentikálni magadat. Egy Python kódos minta van, de egyébként lehet PHP-ban is, meg egy csomó minden másban is szórakozni, és így mutatják, hogy így tudod autentikálni magadat. Ezek a bizonyos könyvtárak, amiket én is importáltam, és lényegében ezt a kódot én copy-pastáltam, és ami meglepő, meg ami kellemes volt, hogy működik is. Ez egyébként sajnos nem minden API-nál van így, tehát hogy nem feltétlenül sajnos az API-k azok nem feltétlenül ilyen jól dokumentált dolgok, de itt a KuCoinnál meglepően jól dokumentált az API maga, tehát amit itt írnak kódot, az működik is. Vannak olyan platformok, ahol ez kevésbé van karbantartva, mert nagyon ilyen fejlesztős dolog, és akkor néha valamit így javítani kell abban a kódban, amiket ők kitesznek, vagy máshogy kell csinálni, olyankor a ChatGPT tud egy kicsit segíteni,
úgyhogy az sem lehetetlen küldetés, de a KuCoint azt megdicsérjük, mert nagyon jó a kód. Az autentikációhoz egy dolog még, hogy itt van ez a bizonyos YAML könyvtár, én a magukat ezeket, és ezt mindenkinek ajánlom, amit itt API kulcsokat megkaptunk, azt én külön szoktam tárolni, egy külön fájlban, mert így a legbiztonságosabb a szerveremen, és akkor ezt itt szépen megnyitom ezzel a YAML könyvtárral, és 3 darab ilyen kulcsot kap, vagy nem, hát nem mindegyik kulcs, de hogy 3 ilyen autentikációs eszközünk van, ami megvéd minket a támadástól. Az egyik az API kulcsunk, amit egyébként láttatok is, hogy nekem micsoda. Ami fontosabb, ez az API secret, ez egy még titkosabb kód, illetve az API passphrase, amit meg én adtam meg. Ha mind a 3 megvan, ezekkel tudunk autentikálni. Itt ez a sor gyakorlatilag fölösleges, ez csak az én butaságom volt, hogy én így valamiért így nyitottam meg ezeket a fájlokat, hogy API alsóvonás, API alsóvonás secret, és akkor ezt áttettem ezekbe a key secret passphrase változókba. De csak azért, mert hogy egyébként később ez a kód, ez pont ezeket a változókat teszi meg. Minden esetre ezeket lefuttatom, tehát hogy itt tényleg ilyen nagy meglepetések nincsenek, a copy-paste-elt kód működik, és ez gondoskodni fog nekünk arról, hogy amikor később futtatunk, mondjuk itt nem sokára egy ilyen egyenleget lekérdező kódot, akkor itt lesz egy ilyen rész, hogy get headers, illetve ez a headers, ez fogja megadni nekünk, hogy amikor ezt az URL-t, amit az előbb beírtunk ide a böngészőbe, ezt még kiegészíti egy olyan infóval, hogy tudja, hogy a fenti kód és a kulcsok alapján ezek tényleg mi vagyunk. Tulajdonképpen ezt meg is csinálhatjuk. Mutatom a következő lekérésünket. Ez akkor tehát már egy autentikációs dolog lesz. Itt kicsit szétszedem a kódot, hogy jobban lássátok. Az első dolog, amit megcsinálok, hogy létrehozom megint ezt a speckó URL-t, ugyanúgy az api.kucoin.com-on vagyok, csak itt most ez az accounts nevű könyvtárba, vagy pathba, útvonalba kell belépnem. Itt lesz eltárolva az én pénztárca adatom. Itt lefuttatom magát ezt az autentikációs lépést, és megcsinálom a lekérést is. Ez még mindig olyan szempontból egy egyszerűbb lekérés, hogy itt nem azt mondjuk neki, hogy csináljon valamit, hanem csak információt kérünk. És akkor mutatom, hogy mit kapunk vissza. Data, itt van valóban az én fiókom. Igen, tehát, hogy itt egyrészt itt megjelenik ez a bizonyos $134, ez van a trade fiókomban, ami itt is van, tizedes, meg százados, meg tízezredes jegyre pontosan. Van egyébként egy másik füle a fiókomnak, amit itt most nem mutattam meg, ott még van $400, nem tudni miért. Mármint én tehát, hogy tudom, hogy ott van, csak nem tudom, hogy miért hagytam ott, mert ezt igazából ki is vehetném a KuCoinból. Mindegy, ezt majd megcsinálom. És van még egy ilyen mikroegység USD C-nk, meg egy kicsi KCS-ünk, az a KuCoinnak a saját tizéje, meg ezekből van 0. Tehát ezek azok, amikkel kereskedtem még annó, amikor ugye mondtam, hogy nem annyira jól sikerült a kereskedés, mint terveztem, de ettől függetlenül kereskedtem vele, úgyhogy ezek itt vannak a fiókomban. És megint csak itt azért kell tudni Pythonozni, hogy ebből ki tudjam szedni a fontos információt. Ez már klasszik ilyen vanilla Python, ami itt következik, tehát hogy megvan ez a lekérésem az API-n keresztül, amúgy ugye, tehát ez se volt nehéz, egyedül az autentikáció része, ami egy kicsit extrásabb lehet. Tehát itt írok egy sima for loopot pár if statementtel, és ez szépen kiszedi nekem, hogy mik a jelentősebb összegek abban a fiókban, amiben én szeretnék turkálni. Tehát ez a trade fiókom. Valaki szeretné, nagyon röviden itt végigmondom, hogy mi történik ebben a for loopban. Tehát amit itt csinálok, az az, hogy végig loopolok ezen a data nested dictionary list elemen, ahogy azt az előbb is csináltam. Tehát itt szépen kiszedem az egyes alegységeket, tehát például ezt a dictionary-t, és megvizsgálom,
hogyha ez a trade fiókban van, tehát abban a fiókban, amivel én kereskedni is tudok, és egyébként a benne levő összeg az nagyobb, mint nulla, tehát hogy van is abban a fülben, vagy abban a valutában valami, akkor írja ki, hogy ez melyik currency, tehát hogy ugye USDT, USDC, BTC, majd lesz benne mindjárt, és hogy mekkora az összeg rajta. Ezt elmentem későbbi felhasználásra, tehát hogyha van benne bitcoin, akkor ezt megjegyzem, hogy mennyi bitcoin van benne, meg mennyi USDT. Ennek mindjárt lesz is értelme, és itt most még egyszer csak lekérem a bitcoin árat, ezt ugyanaz, mint az előbb, ezt csak azért csinálom meg, mert most ezt a bitcoin árat is elmentem, ez csak így a tananyag, vagy tehát, hogy így az értelmezhetőség szempontjából lesz érdekes. Tehát az aktuális árfolyam az 89.086.6, most pont ugyanaz, mint a másik felületen, és akkor most jön az, hogy vásárlunk is bitcoint, ezt most nem tudom, ti fogjátok-e hallani, de a KuCoin felületen ilyen gyönyörű csilingelő hangja van, és ez már egy összetettebb lekérés lesz. Eddig tartott ez a rövid demo, vagy bemutató, vagy részlet ebből a webináriumból. A teljes anyag is elérhető, tehát pontosan ugyaninnen tudod folytatni, ahol félbeszakadt ez a videó. Ha feliratkozol a lenti linken a Data36 hírlevélre, ha így teszel, válasz e-mailben küldöm egyből az anyagot. Nagyon köszi, hogy eddig itt voltál, és akkor remélem, hogy a Data36 hírlevélen pedig folytatod az utadat, és küldhetem neked a további data science-es finomságokat.